Beszóltál nekem? Beszóltál. Beszóltál. Megújjazlak! Megújjazlak! Megütlek téged! Mi a baj, haver? Itt a haverom, megütlek. Mi a baj, haver? Itt az ujjam nem pálya. Most túlélted? Én megkapod a magadédat. Most jön az ökölhaverod. Jön az ökölhaverom. Várj, itt az ököl, várjál. Megmutatom valahogy. Lát az ököl. Inkább majd maradok az ujjon, az könnyű. Itt a kuki. A kukit azért nem veszem. Az rangolt. Inkább megkezdtem a fejét.